Hát végre vége az első hétnek az iskolában, úgyhogy már tovább alszom. A legtöbb srác korán kell szombaton egy rajzfilmet nézzen, vagy valami, de én nem. Az egyetlen oka, hogy kibújjak az ágyból hétvégén, egyszerűen az, hogy nem bírom tovább elviselni a szájszagomat. Csám, csám. Sajnos apa 6-kor kell, tekintet nélkül arra, hogy milyen nap van, és egyáltalán nem érdekli, hogy normális ember módjára próbálom élvezni a szombatot. Rrrr. Ma nincs semmi dolgom, úgyhogy elindulok Roblihoz. Robli gyakorlatilag a legjobb barátom, de ezen rövidesen változtatni akarok. Éveleje óta kerülöm Roblit, mert olyasmit művelt, amitől tényleg elszállt az agyom. Amikor a nap végén kiszedtük a halminkat a szekrényből, Robli odajött hozzám és megkérdezte. Átjössz hozzánk délután játszani? Legalább egymilliószor mondtam Roblinak, hogy most már felsősök vagyunk, és ebben az életkorban az ember azt mondja, hogy jössz lúgni, nem pedig az, hogy jössz játszani. De mindegy, hányszor rágom a szájába legközelebbre, úgy is elfelejti. Megpróbálok ügyelni a hírnevemre, mióta felsős vagyok, de Robli egyáltalán nem tesz jót az imázsomnak. Robli pár éve ismerkedtem meg, mikor a szomszédunkba költözött. A mamája vett neki egy könyvet, Hogyan szerezzünk barátokat új helyen címmel, és eljött hozzánk, hogy kipróbálja ezeket a hülye trükköket. Kop-kop, hogy? Mit szeretnél, tessék? Levegőt vennék. Mit mondtál? Azt hiszem, megsajnáltam Roblit, és úgy döntöttem, hogy a szárnyaim alá veszem. Szuper volt belőle lenni, főként meg minden poénomat elsüntettem rajta. Tudtad, hogyha nagyobb az arcod, mint a kezed, az az alacsony intelligencia jele, tényleg? Puff, hú, ezt kapt ki. Az én intelligenciám alacsony. Hát, próbáljuk ki újra.